Sziasztok! Én Növi Stúdió vagyok, és mint lássátok, újra itt vagyunk a Minecraft-tal. Nos, most Bencevel fogok egy redstone-os házzal lenni. Szia, Bence! Sziasztok! Én is videózok, most kezdem. Igen. Mint láttátok, csináltam építkezős. Sziasztok! Én Bence vagyok, és itt is lennék egy videóban redstone-os házzal, vagyis, hogy lehetne túlélni egy redstone-os házban. Itt van velem igen. Domi. Sziasztok! Kezdjük is. Oké, na lépj be. Redstone house. Lépj be, de olyan szexin. Csak csillé, de... Bence, te megöltél engemet. Ugye tudod? Nem. De, meghaltam. Itt. Mondjuk én úgyis kreatívban maradtam utoljára. De akkor most már játszunk úgy, hogy nem öljük meg. Utoljára még játszottunk, amikor Bence vette fel a videót. Csak nem tölti fel. És itt van velünk Hanni is, a Szia. kamerás néni. Az én videómban már tudjátok, hogy ki az. Meg az enyémbe. Nekem még nem. Lehet, hogy nem sokáig játszunk. Ja, nekem, de nagyon laggó, és még be se fér. Én már megint itt vagyok. Hogy? Na várjatok egy picit. Csak lassúban van kapcsolva. Te ne játszál az enyémen. Dominik. És halleluja, a kutyák fele megy. És itt vannak velünk a kutyák is. Kutyák. Igen. A kiti kuták. Nincsen bekapcsolva a parancs. Új, bam. Én nem sebzettem, akkor leugrottam a fáról. Megpróbálok veget. Nekem be vannak kapcsolva a csalások. Jó, nekem meg ki fog dobni. Miért? Nem tudom, megszakadt, mert nincs wifi-m. Nem. Per... Ugye még megy a videó, mint lássátok. De itt nem van wifi-m. Vártak, én meg be se léptem. Per TP, Dominik, be... Szerintem azért nem adta be, mert nem az volt a nevet, hogy Bence, ugye? Nekem Bence van. Én Bencét írtam. Lépám be. Oké, bent vagyok. Ó, most sebződtem. Elfújja a szél. A gurigát, Hani, ne gurigass be, nem hallatszik majd a videó. Itt van. Látod? Ó, de laggol. Na, szaladok. Bum. Jó, farknak vagyok. Sikerült bejönni. És megint itt a hó. Az Bencének a videójában, amit nem... Igen. Én már nagyjából ismerem a házat. Itt megfordulunk. Én megyek a titkos helyre, oké, Bence? Enyém lesz a cucc. Domi, előbb a pincébe kéne menni. Te menjél a pincébe. Nézd már ki ember, ezt a szerencsétlen. Gyémánt. Fú, emberek, gazdag vagyok. Buti. Gyémánt elvert. És akkor cibáljuk is fel magunkra. És majd craftolunk kardot. Domi, segíts! Miért? Hát nekem meg nincs kardom. Hun? Ez itt mi? Segíts
bújok. Ide. Nekem nem cipő kell. Ja. Én elbújtam. Au! Bence! Olyan, amit tudsz, szedjek fel vele. Ah! Én megölöm, mert nekem van gyémánt cuccom. Megöllek egy nyúlhússal. Bence üssed kézzel. Meghalt. Itten gyere már gyorsan szedjed fel a cuccokat. Ott vannak hátul. Ott volt egy sütött haj. Minden! Szedjed meg! Nekem még most sincs kardom. De hol is vagyunk? Na, én onnan jöttem. A cuccokat hoznám vissza. Ki kell rakjad ezt a képet, hogy jól legyen. Igen, de mi rak ki. Gyere már vissza. Jövök. Hon vagy? Ja. Rakjad bele azokat a cuccokat, amik voltak benne. Nem, itt a dinnye volt. A dinnye a legjobb dolog. Utána jött ez. Utána ez. Lehet, hogy nem így volt, de én így rakom. Nem baj. Megnézem, hogy nálam még mi van. Aranyalma, keks, ez, és rotten flash, meg még volt nálam alma. Aranyalma itt volt. Rakom a másikat. Ó, bocsi, de tudjátok, mit akartam mondani. Kocsi. Igen. Én még bepakolom a többi cuccot. Megjött apukám, és nekem kell dinnye. Megy? Nem tudom. És húst ad bele, de nekem nem hús kell. Tudom, Nekem lehet, mindegyiket hogy nyomod, és akkor melyiket adja, azt a Na, itt a bábút kell dinnyé. neked. Na, nekem adott 10-et. De nekem még kéne gyémánt kard, Bence, nincs botod. Igen, de nekem bot kéne. Megyek vissza, hát ha termel gyémánt kardot. Ui! Hol vagyok? Oké, lent vagyok. Oké. Termel gyémánt kardot, adjál gyémánt kardot! No. Ez a password. Ebből kifogyott. Puci! Hát nem a cuccokat. Puc. Ja, bocs, csak azt hittem, hogy le van állítva a felvétel. Megütöttél? Nem tudok megütni. Ja, bocs. Hogyha többször ütöttelek. Adjál már botot. Gyere, gyere. Na, megyek. Hát, miután kraftoltam magamnak kardot. Bence, gyere, aludjunk. Please. Please help me. Nagy pehekbe hull a hó, és bejött egy zombi. Gyere felfele aludni. Bezert. Au! Meg ki jött be? Au! Engem 5 méterről üt.
így jön egy gyerek. Meghalt? Nálam nem. Nálam igen. Na most meghalt. Nem, még itt van. Na mindegy, menjünk. Döld! Meg. Hát én megöltem. És te is apa az irodás szoba? Aki a barátot foglalja. Nem, mert nekem a másik kemerítem van gép. Ennyi. Na, alszok. Mondom, alszok. Nem pihenhetsz, mert szörnyek vannak a Hát közelben. nekem nem. Akkor gyere, pofán csaplak egy bottal. Gyere hozzá át az én táblámba az ágyadat. Azt mondod? Hát nincs is szörny a közelben. Oké. Átviszem az én ott a szobádba. Na. Gyere, ágyacska. Most átmegyünk egy másik szobába. Igen. Bence mellett alszok. De nem úgy. Oda tedd. Oda. Oda! Hova? Ütik az ajtót. Ne! Rohan! Aludj, aludj, aludj! Kiütötte az ajtót. Adjál már! Adjál gyémánt a gyorsan! De mi? Nem is... Csináljunk kartot! De itt nincs fent senki! De ott van lent a 14 és megint el fognak tűnni a cuccok, amiket leverni. Az aranyalma meg a gyémánt meg ezek. Én nem megyek, de ez nem, mert ez a fürdőszoba. Gyors! Bence, megyek! Nyugodj meg! Bence, szerintem kiütöttek a redstone-t, és azért nem megy a... Itt egy falusi zombi! A melegre ott a meg. Megyek! Nem megyek. Meghaltam creeperáltal. Nem, te meg itt mászkálsz. Au! Au! Mi lő? Mi öl? Au! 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 De mi ez? De zombi. Hát nekem nincs itt semmi. De ez nem robban. Au! Ó! Júj. Au, au! Bence, segíts! Szaladj! Bence! Mesd az illet! Engem hányszor ütött meg? Mesd az irát! Bence, nem menjünk be fel Skyblockról. Skyblockra. Ja, igen. Bocs, hogy nem beszélünk, csak nagyon el vagyok foglalva. Mint láttátok, nekem nagyon lakos. Megszakít. Én ezt a mapporról kilépek. Rossz map. Hát, mert újra kell indítani. Én itt befejezem a videót. Iratkozz fel, kommentelj és lájkolj. Én Domi Studio voltam. Na, sziasztok!